Nem hülyeskedj, az Isten áldjon meg, ne hadonászvál. Én megmondtam, hogy nem kell behozni élőlényeket a házba. Állj oda, megpróbálunk fellapátolni. Szerintem hívjuk ki a rendőrséget. Most olvastam, hogy van egy rákelhárító. Jaj, te ne hidd már, csak nem ijedünk meg néhány rákbébit. Ne nyarrébb. Ha nem ijedsz meg tőlük, akkor szedd felül. Oké, akkor most figyelj ide. Figyelj, milyen bátor. Ne add ide, meg vagy őrülve. Ott az egyik bemászott a frigider mögé, az egész éjszaka matatni fog. Figyelj, menj már innen azzal az izével. Te jó Isten. Beszélj vele, hát magyarázd meg neki, ide figyelj. Na, te add ide. Na, dob bele a fazét. Dob bele a fazét. Csak nem képzeld, hogy bedobok egy élő Add ide. Hát mit hülyeskedsz? Ő se azt számított, hogy moziba Ki visz. tudja, mi járat a fejére. Oké. Nyugalom, erre legalább nincs több gond. Szépen sorba. Gyere ki! Eni, ez a vadállat nem akar kijönni a frigider mögé. Gyere ki! Azt is el kell tolnunk. Vagy inkább lerakok neki ide egy kis dióbelet, attól megijed és kirohan a másik oldalon. Várjál, hozom a fényképezőgépet. Azt hiszem, hogyha segbe döföm, attól is elindul. Ugye megmondtam, hogy karajt vegyünk, annak legalább nincs lába, nem rohangál. Ez az. Ilyen kicsi ez a konyha. Ennél csak ezt a rákot egy pillanatra. Szenzációs. Most jött rá, hogy fényképeket Nem látod, milyen csinálj. gyönyörű képek lesznek. Ez az, tartsad. Nem bírom, én ebbe belehalok. Kicsit elveszten, abba hagyom, esküszöm rá. Úgy, tartsd. Régóta akarom kérdezni, hogy én vagyok az első nagy szerelem. Nem.